Voltak olyanok, akik csak úgy odajöttek hozzám a folyosón és megöleltek, pedig sose tanítottam őket. Olyan diákoktól kapok üzenetet, akik mondjuk régebben megbuktattam. A napokban polgári engedetlenségi akciókat tartottak a tanárok, amely miatt a budapesti Kölcsey Ferenc Gimnázium több pedagógusát is elbocsátották. Ezután többször is tüntettek a diákok a kirúgott tanáraikért, és még nagyobb hangsúlyt kapott az oktatás helyzete és a tanárok alacsony bére. A megmozdulások egyik legismertebb alakja, Törlei Katalin egészen kedd délutánig várt arra a levélre, hogy őt is kirúgták-e vagy sem. Mivel ma délután sem érkezett meg akkor, amikor a postás szokott érkezni, ezért arra gondoltam, hogy bemegyek a tankerületbe, megnéztem, hogy meddig tart a hivatali idő. Egyszer csak a HR osztályról előkerültek munkatársak, akik ugyan nem adhatták át nekem a levelet konkrétan kézbe, és mondták, hogy meg kell várnom a postai kézbesítést, de mondtak egy igent arra a kérdésemre, hogy a levélben az áll le, hogy felmondtak nekem. Amikor az ember szembesül azzal, hogy 30 éve dolgozik, és egyik pillanatról a másikra azt mondják, hogy most már nem kell jönni, az azért rosszul tud esni nagyon. Arról beszélgettünk Törlei Katalinnal és a szintén kirúgott kölcsei tanárral, Paja Tamással, hogy volt-e értelme tiltakozni, és hogy mihez fognak kezdeni ezután. Mi volt a konkrét oka az elbocsátásnak? Szeptember 5-én polgári engedetlenségbe vettem részt, 9-én a tankerület küldött egy levelet, hogy ne csináljam ezt, mert baj lesz. Ennek ellenére én utána még 3-szor beleálltam az engedetlenségbe, és akkor utána jöttek, és ez lett a vége. De ott mondták egyébként, vagy valaki jelezte hivatalos úton, hogy ha folytatják az engedetlenséget, akkor annak ilyen következménye lehet? Igen, abban a 9. levélben tulajdonképpen ez volt, hogy ennek ilyen súlyos következménye is lehetnek. Hát egyrészt van bennem egy megkönnyebbülés, mert az utóbbi 3 napban ez volt a legnehezebb, hogy ebben a bizonytalanságban voltam, hogy nem tudom, hogy mikortól és pontosan mi vár rám, és hogy nem tudom, hogy mikor és mit mondhatok a tanítványaimnak, és tényleg az történt, hogy többször bementem csoportokhoz, és azt mondtam nekik, hogy sajnos ez a vége, akkor most csinálunk egy utolsó órát, majd másnap is bementem, tartottam egy órát, és mondtam, hogy akkor valószínűleg ez a vége, és hogy ez egyszerűen tarthatatlan, ez elviselhetetlen a gyerekeknek is, meg nekem is. De az ön szerint egyébként jogszerű, hogy egy állami alkalmazottat egy ilyen polgári engedetlenségi akcióban részvétel miatt elbocsájtanak? Nem gondolom. Én azt gondolom, hogy ez szerintem nagyobb kárt okoz, hogy engem most kirúgtak, meg a kollégáimat kirúgták, mint az, hogy néha beleálltunk ebbe. Ez szerintem nem jogszerű, nem arányos a cselekedettel. De akkor megérte? Mondjuk annak ellenére is, hogy elvesztette az állását? Hát olyan értelemben igen, hogy bele tudok nézni a tükörbe. Nekem ez fontos. Tehát én nem akartam megfutamodni azután a levél után, mert nem szeretem, ha fenyegetnek. Attól nem tartottam, hogy nem lesz állásom, mert már most gyakorlatilag van állásom, majd megyek oda. És igazából az fáj, hogy azért a végzős osztályomat itt kell hagyni. Az nagyon nehéz volt tőlük elbúcsúzni, most is voltam náluk. Én próbáltam velük megértetni, de azt gondolom, hogy megértették. 18 éves felnőtt emberek, nem befolyásoltuk őket, ők maguk se buta gyerekek, látják, hogy mi megy, és abszolút megértik, és azt mondták, hogy büszkék rám. Az, hogy ez történt, azt bánom, de nem bántam meg mindazt, ami ehhez vezetett. Én továbbra is azt gondolom, hogy mindaz, amiért tiltakoztunk most az utóbbi időkben, és egyébként évek óta, ott a tiltakozás abszolút jogos volt, és egyre jogosabbá vált. És az a forma, amit választottam hozzá, és választottunk hozzá egy jó páran, a polgári engedetlenség, az pedig jogossá vált, mert egyszerűen nem maradt más eszköz a kezünkben. Tehát én továbbra is azt gondolom, hogy a jelen helyzetben ez az egyetlen valid tiltakozási forma. Ugye azt mondja a kormány eközben, hogy megvannak a tiltakozásnak a jogszerű lehetőségei, lehet sztrájkolni, miközben például Németországban nem lehet sztrájkolni a pedagógusoknak.
Hát azt én nem tudom, hogy Németországban mi van, de azt azért nem nevezném sztrájknak, hogy sztrájkolok, de órát kell tartani, mert például nekem nagyon sok végzős osztályom van most. És hogyha sztrájk van, azokat az órákat meg kell tartani. Tehát úgy sztrájkolok, hogy közben órát tartok. Annak értelmét nem láttam, ezért álltam bele a polgári engedetlenségbe. Egy ilyen párbeszédképtelen kormány, amelyeknek az lenne a dolga, hogy a befizetett adónkból működtesse ezeket a nagy rendszereket, amik közé tartozik az oktatás, és nem működteti rendesen. Hát látjuk, hogy nem működik, hogy összeomlanak az épületek, hogy nincs elég tanár, hogy őrületes gondok vannak, mind strukturális, mind tartalmi szempontból. Tehát azt gondolom, hogy egy ilyen kormány nekem nem utogasson Németországra, hanem egy kicsit nézzen magába. Nem utogasson Brüsszelre, hogy honnan kéne a pénzt kapni, mert fizetjük az adónkat, és oldja meg belőle. 12 éve nem sikerült normális módon működtetni ezt a területet. Nagyon komoly politikai döntéseket kéne hozni azzal kapcsolatban, hogy mik a fontos területek. Én szerintem az oktatás fontos terület, és utána az érintettekkel tárgyalásokba kéne bocsátkozni. Ez azért nagyon egyszerű képlet. 30 éve tanít. Hogyha mondjuk ezt a 30 évet nézzük, akkor mondjuk az állam és a pedagógusok viszonyában van valamilyen tendencia, vagy ez mindig is ilyen volt, mint most? Hát amikor elkezdtem a pályát, akkor se volt túl nagy megbecsültség. De ugye azt tegyük hozzá, hogy nekem a feleségem is tanár. Egyidősek vagyunk, egyszerre kezdtük el, tehát luxusban sose éltünk, de azért fel tudtunk nevelni 2 gyereket úgy, hogy normális életünk volt. Most 2 kezdő tanárnak erre esélye nincs, hogy majd gyerekeket nevel meg, lakást vesz, és igen, mindig voltak ilyen fellángolások, tehát ugye volt egyszer ugye a Medgyessy féle 50%-os béremelés, aztán jött az életpálya modell, amitől aztán nagyon sokat vártunk, de aztán mindig vége ennek az egésznek, villámgyorsan. 12 éve azt mondjuk, hogy már nem lehet ennél lejjebb süllyedni, de aztán mindig sikerül. Ameddig nem rendezik a munkavállalói jogokat, tehát ide tartozik a sztrájkjog is egyébként, és ameddig nem rendezik megnyugtatóan a munkakörülményeket, és ide tartozik a munkabér, addig nem lehet elkezdeni még gondolkozni sem azon az ezernyi problémán, amit meg kéne oldani, mert nincs kivel gondolkozni. Tehát, hogy azt kéne megteremteni, hogy azok, akik működtetik az oktatási rendszert, akik ebben dolgoznak, óvodapedagógustól, szakszolgálatokon keresztül a gimnáziumi tanárokig, amíg ők nincsenek olyan körülmények között, hogy megengedhessék maguknak azt, hogy gondolkozzanak a saját szakmájukról és arról, hogy hova tovább, addig nem lehet tovább lépni. Amíg napi problémákkal küzdenek, addig nem lehet tovább lépni, amíg nincs elég, addig nem lehet tovább lépni. Tehát azt gondolom, hogy ezek nulladik lépések, és hogyha az első lépésekben kéne gondolkoznom, akkor tehercsökkentés és racionalizálás a diákok számára, és valami olyan rendszernek a kidolgozása, ami az esély egyenlőtlenségeket csökkenti. Szerintem a legégetőbb probléma a tanárhiány. Ezt pedig csak egyféleképpen lehetne orvosolni, béremelés azonnali, és legalább egy 40-50%. Különben nem fog tanár lenni senki. Aztán persze jöhetnek a NAT, meg a terhek, meg az óraszámok, de az csak akkor lehet, ha van tanár, már pedig nincs. Most egy fiatal, aki pályaválasztás előtt van, mondjuk megkérdezni önt, hogy menjen a pedagógusnak, akkor mit mondana neki? Határozottan nem. Ez nagyon fáj nekem, mert szerintem még 6-7 éve is azt mondtam volna, hogy igen, menjél, csináld. De most, tehát az, hogy éhbérért kell dolgozni, és portfóliókat kell írni, és nekem a nyáron itt több kollégám mondott fel, volt olyan, aki kezdő volt, azt mondta, hogy hajnal 4-ig volt fenn, addig készült az órákra. Élete nem volt, pénzt nem keresett, és azt mondta, hogy ezt nem bírja tovább. De ha azt kérdezi, hogy újra kezdeném, pedagógus lennék, akkor viszont azt mondom, hogy igen. Milyen visszajelzéseket kapott? Nagyon jókat.
Szóval az utóbbi időnek az igazán pozitív hozadéka. Egyrészt már tavasztól az, hogy úgy tűnik, hogy a diákok elkezdtek aktivizálódni, és az, hogy a gimnazisták elkezdenek gondolkozni a saját sorsukról, és a környezetükről, és arról, hogy milyen irányba szeretnének menni, és ehhez mi kell, és még tetteket is tesznek hozzá, ez fantasztikus. És az, hogy mindehhez járul egyfajta szolidaritás a tanáraikkal, az meg hát az nagyon megható, és nagyon-nagyon jól esik. Ami elképesztő, ami megy az én Facebook oldalamon, meg a Messengeremen, tehát állandóan a telefonon pittyeget egész hétvégén. Tehát rengetegen volt diákok, mostani diákok, régi szülők, mostani szülők, sőt teljesen idegen emberek, akikkel soha életemben nem beszéltem, mind gratulálnak. És ezek nagyon jól esnek. Olyan diákoktól kapok üzenetet, akik mondjuk régebben megbuktattam. És azt írja, hogy mennyire sajnálja meg, hogy mennyire nem érdemel meg, mert azt gondolja, hogy ezt ilyet nem szabad csinálni. Voltak olyanok, akik csak úgy odajöttek hozzám a folyosón és megöleltek, pedig sose tanítottam őket. Azt mondta, hogy attól nem fél, hogy nem lesz állása, mert hogy már van tulajdonképpen, hogy erről mivel fog foglalkozni? Van egy ilyen oktatással, tehát maradok azért az oktatásban, de nem a hivatalos rendszerben, egy oktatással kapcsolatos weboldal, ami a gamifikációval foglalkozik, és hát én is ezt csináltam tanárként, a gamifikációt, és most átkerülök arra az oldalra, ahol ezt az oldalt majd segítem. Ez félállás lesz, másik felében meg kiváltom a vállalkozó igazolványt, és tanítok otthon. Azt gondolom, hogy matek kémia szakosra, mivel egyre nagyobb a hiány, szükség lesz. Mivel most tudtam meg, hogy ez most tényleg egy biztos dolog, hogy elveszítem a tanári állásomat. Hát egyrészt akarok perelni, oké, de ez remélem, hogy nem az összes időmet fogja elvinni. Nem tudom. Kaptam már egy pár komolyabb vagy kevésbé komoly ajánlatot munkára. Amit biztosan tudok, az az, hogy egy pár napot azért szeretnék pihenni. Mert bevallom, hogy hát elfáradtam nagyon ebben az utóbbi pár napban. Pár hétben, pár hónapban, pár évben. És azt is tudom, hogy nem akarok elmenni tanítani máshova. Tehát nyilván mehetnék, ha kapnék ilyen ajánlatot, egyházi vagy alapítványi iskolákba, nyelviskolába, vagy magántanítványokat fogadhatnék. Ezt nem szeretném. Tehát ha tanítás, akkor szeretném, hogyha a bíróság visszaállítaná a jogviszonyomat, és visszamehetnék a kölcseibe. A folytatásban is követjük, hogy mi lesz az oktatással és a tanárokkal. Ott leszünk minden fontos eseményen, ha nem akartok lemaradni, akkor olvassátok a Telexet, iratkozzatok fel a csatornánkra és támogassátok a munkánkat.